Sziasztok, én Hunor vagyok, és a mai videóban itt lesz velem Zétény. Itt vagyok, sziasztok! Majd be fogom jelölni a videó alatt. Máma rankedezni fogunk. Mivel úgy döntöttem, hogy szerintem ezek a tartalmak jók lesznek. Gondolkodtam rajta, és arra jutottam, hogy miért ne játszanak nagyon sokat. Ugye Zétény? Aha. Szuper! Mindenki Én meg Edgarral jön. majdnem mindenki Hypercharge-ot kivéve én. Ja. Nem derülhet, hogy ez Hypercharge. Az is sajnos. Ez is szomorú, mert nincs hozzá Hypercharge. Itt megint góba. Gyerünk Edgar! Azaz! Jó, de ne! Szia! Eldönteni merre menjen. Meg 100-al rátámadnak szerinted. Én meg meghaltam. Jó! Nem mozog a meccs. Jó, gyorsan regenerálódunk. Igen, a szuperem regenerál engem. Van egy olyan Star Power a Leonhoz. Már meg. Szépen átpasszoltam. Megvan a Hypercharge. Hagyjatok békén! Csak hagyjatok! Ez lett. Ezt nektek. Fosok! Most nem fosok, van egy életem bőven. Nem mentük volna. De így Hypercharge-os. De viszont... Edgar! No! Én meg beragadtam. Hajrá, számítasz, hogy belegurulok focilabdáként? Nyertem. Nem. Mikor nem kipróbáltad, hogy begurulsz focilabdát? Igen. Ez tényleg van a focilabdás színű. Hogy mindjárt lejár az idő. No. De mi állandó a spectator minket. Ugye? De gyerünk Edgar! Rajtad a világ. Szerintem nem is játszik, hanem minket figyelni ezt, jó? Sniper, stream sniper, video sniper, nevezzük el így, hogy video sniperok. Jó? Na de akkor gyere. Fedezünk téged. Gyerünk! Ott! No! Nagyon jó! Nagyon jó! Éppen, hogy egy góllal sikerült, gyerekek. Na, visszajöttem gólt 2-re, mert elveszítettem. Az nagyon jó. Hogy nem születtél. Nekem mi a vesztem amúgy? Még nem is néztem meg. Knockouton kell mennem. Egy jó showdownon. Amúgy És kárral kell jöjjek. mondd már el, az előzőnél, amit felvettünk, döntetlen Brawlballban. Amúgy igen. Az történt, hogy így nagyba izé nem tudja senki sem belőni. És az történik, hogy vége lett az egész mesnek. Draw lett, és sikerült, és kaptunk pluszt. Igen, a 38-et. Hát én a kedvencemmel jövök, Daryl. Szagdosztaim már. Jó, Hypercharge-ot Charlie azért. A Charlie az a pókos, nem? Igen. Nagyon jó Charlie. De ez a másik skin. De. Jó, és a Golden Dragon meg Godlike, nagyon jó. Jó van. De szerintem mennyire hosszú videót vegyünk fel? Nem.
ilyen 35 percesek, jó, megvágom. Nem. Azt vágd meg. Milyen jó kis kapus voltam. Ja. Gyere kaput! Gyere kaput! Jó. Kód ne legyünk a beszorít. Azt ugye kivágod. Igen. Végültem. Azt De már 20%-on vagyok. Ó. Gyere ide közelebb, hogy halljanak téged és Zétünk. Jó. Elvagyadunk, én is feltettem. Jó, még újra éledek, addig ide jövök. Jó van. Mi? Mert amúgy személyesen vagyunk, úgyhogy itt vagyok rendezkedek meréknek. Igen. Miközben szerda van. Iskola nap. Csak mielőtt majd mennek vissza. Csak délután. Jó, jó. Itt megnyertük, csak sajnos leállt a felvétel és kikapcsolt a képernyő. Úgyhogy szerintem egybevágom az összeset. Egyes kult. Az a jó. Egy meg Hyper-Champions Leon. Igen. A rágót lehet, hogy ki kellene kötni videó. Nem kell. Értik. Jó, de olyan furcsa, hogy rágózok közben. Bár lehet, hogy eddig azt tudtak. Na hát ezt jól bemondtad. De olyan furcsa, hogy lehet a hangom, ha rágózok. Az jó, van úgy. Be tudja Holiday és Dino. Megölöm. Ó, figyelj. Őrültem feltűnt középen. Alig tudnak megközelíteni, szintén. Jaj! De így a megtudnak. Jaj! Ouch! Felszedem. Vagy lehet, hogy töltök fel majd egy Minecraftos videó, gyerek. Barátaim. Lehet, hogy töltök fel majd egy olyan Minecraftos videót, amiben egyedül leszek sajnos. És nem lesz velem Zéting. De lesz olyan videó is, amikor velem lesz Zéting. Ugye Zéting? Aha. Reménykedünk benne. Jó. Nagyon jó. Gyere hátra, gyere hátra. Na, és most elbújunk, mondom, elbújunk. Gyere te Colt. Gyere már hátra. Ne? Hát én megöllek. És azt nem tudod, hogy hol lakik? Ne! Azért. Nagyon jó. Gyere hátra tempelni. Na, megnyertük. Igen, közben nekem megvan ez a Brawl Pass-es spinnek, látjátok is godlike vagyok, mert vettem egy Brawl Pass Plus-t. Nézd a lábát. De a papucsba van ez a Colt. Kapucsban milyen lehet? Várj, nekem melyik karakterek van a PvP, ez a... Na, megnézzem, hogy milyen karakterrel jöjjek. Csak az a baj, figyelj, hogy kikapcsolom a mikrofont. Tényleg? Semmi, már megvan. Nem én voltam. Na, mindjárt jövök el. Oh. El kell mennem két betűs kitérőre. Milyen képetűs? Nem tudom, mi az a két betűs kitérő? Két betűs kitérő. Nem mondod, hogy nem tud mi az? WC? Igen. Ja, jó, hát akkor menjél WC-re. Azt hallottam, hogy bevágtad a lábad. Hát, addig én itt fogok maradni.
esetek történnek itt. Egyrészt rohadtul ütöttem a lábamat. Azt szerintem hallatszódott a videóban is. Most hogy? Itt a ágyban. Itt az ágy sarkában jól bevertem a lábam. Azért nem mondtam csúnyábbat, hogy ne kelljen cenzúráznod. Illetve utána éreztem, hogy a csuklommal történt valami, amikor becsuktam az ajtót. A budi ajtót. Megvágtad. Nem, így kicsit. Na, meghúztam, nagyon behajlítottam. Hát ez a szoros felvétel. Én meg azt akartam mondani, Úgyhogy 300-at kell megcsináljak. Na mondd csak be. én meg azt akartam mondani, hogy éreztem, hogy amikor becsuktam a budi ajtót, éreztem, hogy roppan a cuklóm. Ez jó. Na, csak nem Brawl Pass-t akarsz vásárolni. Nem. Megveszed a Brawl Pass Plus, a 4500 forintosat, instant 10 szintet feloldasz. Add ide a manit. Hányszor kapunk már koltot? Add ide a manidat. Miért? Meg akarom venni. Oké, meg anyukát nincsen zseppénzed, így kész pénzben. De. Odaadod neki és megveszed neked. De. De amúgy ez egy nagyon jó, ez nekem nagyon tetszik, a Buzz, ez egy elég jó brawler, tehát ez most így jó esély arra is, hogy feloldjam a Buzz igazából. Ne, ez a modifier, Mi? Tudom. A Garbage amúgy. Ja. Ja, ne, akkor a széfünk is. Ja, az a széfre is megy. Ne. Tényleg. Aha. Baszki. Viszont a szuperem már regenerálódott, úgyhogy ezt már nagyon is elmondtam ebben a videóban. Hogy azzak. Nagyon szíved legyen szabadnaposok. Igen, De szíveitek legyenek szabadnaposok. eddig mi állunk nyerésre. De szíveitek legyen szabadnaposok. Nem? De. Jó, hogy odaosontam. Házok! Meghalok, de legalább kicsit leszedeztem. Nem, Jön a kód! nem is! Jön a kód! De ember a lóri! Jó! Megnyertük! Ó, nagyon jó. Ez az első hízt mapom, amit megnyertem. Te is így vagy vele? Igen. Nem, ugye? Jó! Knockout! Az a kedvencünk. A legeslegesleg jobb. Ja, a Wipeoutot meg a Knockoutot imádom nagyon. Igen. Hát én csak a knockoutot a showdown. Ja, de most ebben a Ranked Seasonben nincsen Wipeout, de a előző haviban volt Knockout. A mostiban is van. Wipeout Válaszd már ki! Ja. Én duplán elnyomtam, esküszöm. Meg Igen! 3-szor kell, mert az elsőt nem, én az elsőre sose rágom. Feladom az életemet, azt hittitek még. Dobok egy grip, meg ez a robot kis. Gyere, Nani, gyere. Nani! Azt akarom, hogy Nani? Nani, és akkor így lekámolod, mert kevés HP-je van. Nani? Igazából a Surge is jó, csak... Arról nem vagyok jó. Ja, a Surge. Tényleg. Nem én öltem meg, hanem a Dynamite-on, de... Ja, úgy nézem, hogy... Ha Doni megint spectator-i már minket... Megölt a Griff. Ezt buktuk. Az 5. egyhuzamban már nem lesz meg, pedig már volt 4 egyhuzamban, eskü. Mi? 4-et egyhuzamban megnyertünk. Na, De félek, az 5. már nem lesz meg. attól félek én is. Elszalott. Yeah! Majdnem meg volt. Ez majdnem. Na, még szívecskés pillanatban. Mondod, hogy itt van. Ja, mert a klónom mellett utazgatott. Mi?
Már? Ezek profik. Ezek vérbeli profik. Jól? Várja? Jó, nem is annyira igazán. Nem! Jó! Ezt hallatszott az egész videóban. Akkor? Remélem minden szövegem hallatszik. Abban reménykedek én is, mert nem, én megölök. Akkor hangkívás. Amúgy elég kicsi a... Jaj, engem még majdnem kidobott. Rájött az ágyúgórni. Gyere már ide, te sző! Itt vagyok. Megjelentem szemed előtt. És most beszélj. Oh-oh. Oh-oh. Anyádom a rágot. Tudod a rágot, komolyan? Anyádom a rágot, nézd! Tényleg? Most azt akartad mutatni, hogy ott van így ragadva a torkodon, mint egy pókháló? Megyek egyet Edgarral. Én meg mindig jövök Daryl, mert ő az egyetlen 11-es szinten. Amúgy mindkettő ki van hypercharge-olva, és meg vannak Star Power-ok, gadgetek, meg gearok. Mindketten ugyanolyan jó szinten vannak. Egyet leszámítva. Edgarhoz egy Epic Gearon van, a Supercharge. Ahogy hívják az Leonhoz, meg egy Mythic Gear. A Smoke Bomb az... Oh, Stinky, Stinky, rohadt élet! Nálam van az izé. Blue Star. Ямайте кудасай. Ямайте кудасай, ямайте kudasai. Jó! Azért Piper-től megijedtem. Jaj, ne! Tudják, hogy itt vagyok. Jaj, ne! Kegyelmez! Kegyelmeztek nekem! Nem gondoltam komolyan. Nem! Jó, meg... Én mindjárt segítek. Jajjaj! Ne csináld! Melyikünk? Jaj! Egyikőtök se. Én igen. Mert én hülye vagyok. És mert én Dr. Csont vagyok, és megtehetem. Te vagy Dr. Csont. Nagyon jó! Ugye te is látod? Ugye te is látod, hogy milyen körvonalam van. Aha. A info tanár beír nekem egy egyes. Kiszívom a vénedet. Zün. Este találkozunk, nem vissza. Gyere te Peter! De anyád! Na már, ki fogom cenzúrázni az egészet, az összes beszédetet. De nem. Csúnya beszédetet. Csak is szólok. És akkor lesz egy ilyen loose... Aha. Lesz egy ilyen loose streak 2. Ami a... De feltöltöttem Egyszer... úgyhogy... Új. Majd kirompantjuk majd a videó végén a hátamat. Már a fáj a hátam. Megnyertük! Nem. Mikor szereztek még 17-et? Ha most gyilkoltam le 2-t, hogy visszahozzam. Ki kell roppantani a hátamon. Segítesz majd? Aha. Tudod, hogy csinálod? Hogy így fogsz, és így felmelsz. Vagy pedig szépen úgy csinálsz, mint El Primo. Nem? De. Hogy fogod, és... Igaz, hogy ez aki törne a hátam, de mindegy. Elindult. Let me cook. Ő is True Silverrel van a Brawl Pass pluszos csávol. Tesó! Gyere megszállni. Na. Te! Engedelmeskedj! Gyere Gábor, gyere! Akarom ezt is elveszíteni.
Jó, sima. Ez csak sima ranked. Tudod mi a menő most az osztályunkban? Nem. A Brawl Stars. Aha. Fruzsi is azzal játszik. Nem lehet megmondani. Ja, visszajött a divatba. Visszajött. Volt olyan, amikor nem volt a divatban? Ja. Volt olyan, amikor olyan divat volt, mint például most. Hogy nagyon-nagyon-nagyon nagy divat. Tudod, hogy... Rangolyanak támadni, én meg rágurulok a erőmmel. Igaz? Jaj. Megint. Azt akarod? Hyper Charge-ot megöltem. A Pukó pedig megölt. Meg lesz, megnyerjük. Nyolc! Uncover the mystery of history. Bounty? Ahol van benne még egy Brawl Pass-es. Onnan tudod. Hát, hogy neki is Chromatic a neve. Egyet, hogy Chroma. Áú! Hát, hogy így meg van animálva, változik a színe. Aha, én meg jól bevertem a fejem legalább. Enyém! Hehehe! Ez detonációs a modifier. Aha. Ne! Egy kicsit ne így maradj. Ne! Halott vagyok. Még ott van egy kis erő. A rohadt élet. Mi van, te Lóri? Mi van, te Deadcock? Mi van, Rozzeri? Jaj, meghalljak. Watch out, you are a big bounty. Én! Az egyetlen egy hülye gyerek ezen a mappon. Az is sok bounty van. Tehát én meghaltak a sok... Csak 2 bounty volt rajtam. Jó, de megnyertünk. Ja. Jó, meg lesz a Gold 3. Ezen a napon. Én még nyitottam egy szép rejt. Már megint? Forró zóna. Azt a mennyi Brawl Pass-et? Au. Ja, ez bár bedobni. Vagy, hogy akkor nem merdez. Juhu! Hihi! Hihi! Vége. Ez az a visszakiel volt szerintem. Jó. Jó, ho! Kaka. Szerintem majd mi videón kívül játszunk egy-kettőt. Meg sőt még Minecraftozunk is, mert hát azért én meg én a legjobb barátok vagyunk szerintem, ezt nem tudtak rólunk. Nem. Hát csak annyit tudtak rólunk szerintem, hogy csak barátok vagyunk, de mi a legjobb barátok. Igaz, hogy ennyi videót töltöttél fel most már nálunk. De az tök lényegtelen, azt hitték, hogy osztálytársak vagyunk és nálunk töltötted a videót, neked a szívemnek dolga volt. De nem,
Hát direkt megoldjuk azt, hogy át tudjon jönni, plusz azért, mert mi legjobb barátok vagyunk. Tudod, mit kéne egyszer csinálunk? Azt kéne csinálunk, hogy tényleg alszol. De tudod, hogy a szél nincsenek itthon, mi ketten egy éjszaka. Mármi ne gondoltok semmit 18 pluszosról. Hát egész éjszakát végig fogjuk Minecraftozni. Vagy horrorfilmezni, nem? De. Vagy pedig tudom, mit kellene megnézni? A Skillinget. Aha. Nagyon jó film, azt, ahogy hallottam. A rohadt élet elfájingat. Mi az oda? Nekem mínusz 62. Amúgy, Tita. Nem csak annyit néz, hogy nyerünk vagy veszítünk, hanem hogy milyen arányban. Tehát most például, hogy 71% megvolt nekünk, és nem vont le olyan sokat. Ja. Amikor nagyon szoros a meccs, akkor csak ilyen, ha nagyon szoros volt, akkor csak ilyen 20-akat jön le. Knockout, a rohadt élet. Hamar vágtam. Nem jön ide a cica. Úgy érezte le. Tudod? Bro. Bull, hypercharge volt? Ja. De ne állj már itt össze magad, hányszor mondja már el? És milyen izéje volt? Láttad? Itt van a hotdog, gyerek. Hotdog. Akarodsz? Nudli fejű. Nudli fejű. Most nem adott szemben. Ja. Fáj a combom. Te jó. A pulzusom 188. Most már nem csak arra jó a szuperem, hogy regenerál... Na, mi? Arra is jó a szuperem, hogy regenerálódok. Nem csak láthatatlan vagyok. Támadok. Zero. Mi? Ok. Yo ho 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 ho. Megvan neki a hypercharge. Várjál. Most ott krumpli is elkezdett dorombolni. Nem már. És ahogy gondoltam, visszajött. Arra haltam. Dögölj már meg! No! Szerintem még menjünk 10 meccset, még az vége lesz a videónak, jó? Jó. Na, most megyek Edgarral. Nem! Ő még jön Melódival. Krumpli dolomból. Krumpli úgy alszik, hogy izé. Ajaj, Bibi itt van. Ja, Bibi. Jelen. Hát életbe már, gyere ide! Melody. PTSD-n van. Menni. Megjött a Edgar. Áó, Bibi rám támadott, áó, just fight. Megöltem! Ne, előztek. Oh. Ho, ho, yo, ho!
A pöcsöme. Figyelj neki. Melódi szétesik. Cover the mystery of history. Én feladtam. Nem jössz te Shelly-vel, Colt. Spike. Ne! Miért Max? Ott volt volna Spike. Támadok oldalról. Nem, középen. No, még a... Gyertek vissza! Nem támad! Hogyan jussál vissza gyorsan? Öld meg magad! Jó, addig nyerésre állunk. Nem a Krisztus, mint az állat. Mi jött rám a allergia szezon? Én is tudok ilyet. De. Én nem messziről könnyen elbánok. Fú, esküszöm, de nincs, meg fogom verni. Ha lesz rá esélyem. Mert folyton mindenki velem valami biztos. Na igazából nem fogom megverni, csak egy kis leszígyás kap, hogy miért mindig figyel engem, amikor videót veszek fel? Tudtam. Úgyis mi állunk nyerésre, de mindegy. I am a creature of the night. I am creature of the night, kussél. Most már mindenkiből elegem van, de jó is minden, az elegem van. Tojással dobál. Gyere ide, állj. Ennyi. Nagyon jó. Patca! Ó, fejem. Ignorance. So little time. Nézzük. Knockout. Modifier nincs. Az is tanítom ezt is. Idődetonáció. Suggesztelek neki bowlert. Mandy. Ember. Ember! Azon elég van ez. Ember! Aha. Amit szerintem a Mandy is sniperes. Mert távolra többet sebez. Kint megüvöltően, mint egy kis kurva. És ő is godlike. Jó, ne nevessél kis kurva. És ez a kedvenc mappon. Au. Au, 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 au. Azt hiszem, hogy ez menekülésre próbálkozni. Beleugrom, mondom, beleugrom. Akkor nem ugrom bele. Ott van Piper. Hello, hey. Szép. Áú, megpántott. Aha. No. Jó. A füstben majdnem megpusztultam. Na várj, meg tudod. Legrúgy gyorsan a füstbe. De milyen detaminált vagy kis van? Detonation. Ja. Beomlik az egész pálya. Ja.
Jaj, itt volt. Na már! Öljétek már meg. Jó van. Nélkülön maradtatok. Ne! Ne! Let me show you how it's done. Kus. Don't make me get Nita. Égőjük a szép festményt. Leonardo da Vinci festette. Őkét, hogy ügyöm el. Mi ez? Pillangó? Ez ilyen messzire tud lenni ez. Ha. De mosolyogok. Nem! No! Már is hypercharge-olni? Tudtam! Úgy tudtam! Úgy tudtam! -1! Mondom, -1! Ó, de azt mondom, hogy ő is regenerálódik a szuperre. Ó. Én meg. Speak to me. Triangulation rocks the nation. Mi a gesztem úgy ezzel a... Win 5 battles with car. Majd videón kívül megcsinálom. Oké. Ne! Ez az a mód, amit gyűlölünk. De nem. Azzal tudod, amivel... Jaj, a Barbedammo. Ja. Barbedammo vagy... De jó lesz. DJ-l. Üss, hogyha mersz. Ha figyelmeztetek, akkor nagyon messze a külön következni. Hányszor mondtam fiam, hogy javuljál meg bendegúsz. Aki előbb-utóbb elviszi az oldal. Hát javulnék bizony, javulnék meg. De hát nem megy az olyan könnyen. Oh. No. Akartam. Még már. Támadás! 1, 2. Don't make me get Nita. Niggers. Halottak vagyunk. Jó, ezt szedtük. Na még egy utolsó előtti. És utána jön az utolsó, azt akkor... Ja. Jövök Edgarra. Én meg Darilla a szokásosan. Megvédem. Hogy tudom? Nem, én is támadok. Tudtam, hogy...
Aha, persze, aha, gyere ide. Aha. Van nekünk egy Spike. No. Yo ho ho no. Ne. Triangulation rocks the nation. Fáradt vagyok. Nem már. És most Jam-Grab. Ebben a Ranked Seasonban valami iszonyat szar játékmódok vannak. Yep. Na, ez az utolsó meccsünk, ugye? De miért megint Jam-Grab? Nem, most csak ilyen szar játékmódok vannak. Brawlból. Ez meghalsz az egyetlen olyan játékmódok. Meg a Bounty. Elmegy. Nem. Au! Suka! Na, Hobbit! Megöllek! Mi ez? Milyen álmú ez? Bandámú? No! Ezt vesztettük felfelé. Jó! Nem! Nem menekülök! Jó! Hoppá! No! No! Don't make me get neither. Nem, akkor nagyon volna. Nem állok. Oh, ezt Nem kell hátul. ja. So much ignorance. So little time. Na, én szerintem ennyi lett volna a videó, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, és lájkoljátok be a videómat. És az ZT-nél is iratkozzatok fel, plusz lájkoljátok be a videóit, amit tölt fel. Na, én megyek. Te is? Igen. Akkor sziasztok! Sziasztok!